Pozitív. Nagyon ügyes vagy, hogy szó nélkül bevetted. A Covid-tesztet. Pepa, maradjon otthon. Később visszajövök megnézni, mennyit javult a kis beteg. Fogadhat látogatókat? Persze. Minden további nélkül a család fertőző. Viszlát! Viszlát! Bazd meg. Mama, felkelhettek? Mackó doktor azt mondta, egy darabig ágyban kell maradnod. Ó, az olyan uncsi. A doktor megengedte, hogy meglátogassanak. Zsuzsibari is eljöhet hozzám. Zsuzsibari, Pepa... Exe. Felhívom Zsuzsibari anyukáját. Szia, Lajos! Szia, bazd meg, kutyáidat sétáltatod. Pepa Zsuzsival. Szia, bazd meg. Szia, Zsuzsi. Szia, Peppa. Tudjuk, hogy a koronavírus nagyon gyorsan terjed, és ma már tudjuk, hogy az idősekre a legveszélyesebb. Mindent tegyenek meg annak érdekében, hogy ne kelljen kimenniük az utcára, és ne kelljen elhagyniuk a lakásukat. Mennyire vagy beteg? Nagyon is, de nem fertőző. Ágyban kell maradnom. Egy töves. Doktor bácsi adott nekem valami rettenetes ízű gyógyszert is. Megyek látogatni. Végre felvehetem az ápolónő ruhám. Zsuzsibari beteglátogatóba jött Pepához. Zsuzsin ápolónő. Dani kutyus és Rebeka Nyuszi is átjött. Szia, Lajos! Szia, bazd meg, kutyáidat sétáltatod. Hogy érzed magad? Hogyan segíthetnék még neked? Hoznátok egy kis... Ciánt. Rendben. Mm-hmm.